Szép estét kívánok, köszöntöm a Paletta magazin nézőit. Várostörténeti kiállítás nyílt a Szent István Király Múzeum országzászló téri épületében. A tárlaton a kiegyezéstől 1988-ig követhetjük nyomon városunk átalakulását. Hiánypótló kiállítás nyílt az országzászló téren. A Demeter Zsófia és Bányai Balázs történészek által összeállított tárlaton nyomon követhetjük Székesfehérvár történetének, ünnepeinek és hétköznapjainak életét, építészeti emlékeinek változásait a dualizmus korától a rendszerváltást megelőző időszakig. Egy olyan korszakot mutat be, amely korszaknak a városképét, az intézményrendszerét, azt mind a mai napig élvezzük, szeretjük, használjuk, akár az adventi forgatagban is ebben a városképben forgunk, és veszünk különböző adventi rendezvényeken, karácsonyi rendezvényeken részt. Én azt gondolom, hogy valóban egy hiánypótló kiállításról van szó, hiszen azáltal, hogy a városnak nincsen egy várostörténeti gyűjteménye vagy múzeuma, ameddig ez nem történik meg, addig azt gondolom, hogy egy-egy nagyobb korszakot átívelő, feldolgozó nagy kiállítás az mindig hiánypótló tud csak lenni. Különösen, hogyha a 19. és a 20. századot úgy jeleníti meg egy kiállítás, hogy megmutatja az egyes nagy történelmi személyiségek munkáját, a polgármesterek munkáját, a városfejlesztést, annak a kulturális oktatási intézményrendszernek a kialakulását, működését, amik gyakorlatilag részben most is működnek, vagy például annak a gazdasági, ipari központ jellegnek az alapjait, amelyekből ma elmondhatjuk, hogy közép-európai legerősebb iparú gazdaságú városában élhetünk, és megmutatja azokat a történelmi sorsfordítókat is, hol vinábbabb, hol kifejezetten tragikus, bűnnel teli időszakait, éveit, évtizedeit, amelyek szintén a város történelme, és ez elől sem menekülhetünk el, ezt is fel kell dolgozni, ezt is meg kell ismerni, ezt is azt gondolom, hogy át kell adni a fiataloknak, és azt is, hogy egy-egy ilyen sorsfordító tragédiából hogyan tudott a város mégiscsak túlélni, újraépítkezni, az elődök által hagyott pozitív alapokat továbbvinni, a tragédiákból pedig levonni a következtetést. És ez mind-mind kellett ahhoz, hogy most 2017 adventjében mi itt békességgel egy fejlődő, nyugodt, biztonságos városban élhessünk. Vizi László Tamás, a Kodolányi Főiskola rektor helyettese történész szemmel világított rá a kiállítás különlegességére, az egyedi és alapvető képi világgal megfogalmazott a székesfehérvári polgárokat máig elkísérő milliőre. Egy rendkívül érdekes időutazásra invitálnak bennünket, illetve a látogatókat a Szent István Király Múzeum történészei, muzeológusai, akik valójában a milleniumi időszaktól 1988-ig egy közel százesztendős időszaknak a történéseit elevenítették fel ezen a kiállításon. Ugye városkép, városképek ez a kiállításnak a címe, és valójában végigvezeti ez a száz év alatt, hogy hogyan alakult, hogyan változott a városnak az arculata, mik voltak a jellemzői, kik voltak azok a személyek, akik meghatározóak voltak ennek a városképnek a kialakításában. Természetesen ezek hullámvölgyek és hullámhegyek. Nagyon érdekes a dualizmus igazán fejlődési időszaka, amelyet hát közismerten megtör az első világháború, az azt követő forradalmak, hogy aztán a 20-as, 30-as évek ismét egy dinamikus, látványos fejlődést hozzon Székesfehérvárnak, visszaemelje az európai nagyvárosok rangjába, sorába, különösen Trianon után, hogy aztán ezt a fejlődést is megtöri egy 1944-45-ös háborús időszak, 40%-a a városnak elpusztul. Aztán ismerjük az 50-es évek komisz éveit, nehéz időszakát, hogy aztán majd az 50-es, 60-as években egy új típusú városfejlődéssel, valamikor a 60-as évek, 70-es évek fordulóján visszanyerje a város azt a régi politikai renoméját, amit elvesztett 1945 után, és hát egy új modern szocialista nagyváros épül ki, ugyanakkor a megyében ez egy dualista jellegű helyzet, hiszen Dunaújváros a másik ellenpólus, de hát azért a 70-es, 80-as évekre Székesfehérvár az mindenképpen az ország egyik vezető ipari városa lesz, ugyanakkor megtartja azt a hagyományos történelmi múltját is, amelyből azért táplálkozik, és ezt a történelmi múltat eleveníti fel, hozza be újra a lokálpatriotizmusba 1987-88-as esztendő,
adja vissza a székesfehérváriaknak azt az igazi történelmi milliót, a múltjukat, az igazi történelmi hagyományaikat, amely aztán 1988. augusztusában a Szent István évben csúcsosodik ki. Demeter Zsófia történészként fontosnak tartja, hogy eszközrendszerében egy olyan kiállítást rendezzenek, amely a város épületeinek változásait a 21. század technikai eszközeivel is bemutatja. Azt szerettük volna, hogyha a címnek megfelelünk, tehát városképeket mutatunk különböző korszakból, olyan képeket, térképeket, amelyek 10-15-20 évenként ábrázolják ezt a várost. A feliratokban arra törekedtünk, hogy a városfejlesztési tervek és a város, nem mondjam, hogy fejlesztése még egyszer, mert nem feltétlenül mindig pozitív ez a folyamat, de legalábbis az átalakulása látszódjon. A harmadik forrásunk pedig a kép volt, ami a címben is ugye megjelenik. Tehát a legkülönbözőbb korszak képeit igyekeztünk felhasználni, az egyszerű, mindennapi használatban lévő képeslapoktól a profi fotósok által készített képekig. A tárlat a korokra jellemző írásos és képi emlékeinek megjelenítése mellett a 21. századi technikákkal invitálja meg a különböző korosztályokat múltidézősétáikra. A Szent István művelődési házban nyílt meg a betlehemi Szép Csillag kiállítás a tárlaton, ez évben 63 népművészeti alkotást tekinthetünk meg. Csendes ég, drága Szent ég, mindenem nyugtam még. A Szent István művelődési házban megnyitották a betlehemi Szép Csillag kiállítást. A Fehérvári Kézművesek Egyesülete, a Szent Donát Alapítvány és a Szent István Művelődési Ház által meghirdetett pályázatra kézművesek, műkedvelők és alkotócsoportok készítették el a betlehemi jeleneteket ábrázoló alkotásaikat, természetes anyagból a magyar hagyományokat követve. Az idén 15. éve rendezzük meg a karácsonyi időszakban a betlehemi Szép Csillag pályázatot és kiállítást. 63 alkotás érkezett az idén, és nagyon újszerű betlehemekkel is találkozunk, vagy betlehemi jelenettel. Tehát gyerekeknek olyan újszerű gondolata volt, hogy a zsűri ezt értékelte is. Nagyon szép anyag gyűlt össze, igényes, szép alkotások felnőttektől is és gyerekektől is. Beszéljünk egy kicsit a felnőttekről, hiszen a fehérvári kézművesek, ha itt körülnézünk, mindenki a maga módszereivel, a maga gondolatsorával öltöztette fel a betlehemi jászlakat. Igen, így van. Itt a Szent István Művelődési Ház első termében vannak a pályázatra beadott betlehemek. A második termében egyesületünk kézműveseinek a munkái találhatók, hogy nekünk mit jelent a karácsony. Külön falat szenteltünk a mézes kalácsnak és a mézes kalács készítésének, akár még receptet is lehet elolvasni. Igaz, hogy úgy kezdődik, hogy végy 100 tojás, de hát ez kicsit nehezen kivitelezhető otthon. De ezt is megnézhetik az érdeklődők. Ezen kívül pedig egyik kézműves társunknak, Sereg Mátyásnénak a buzsáki hímzés és textilgyűjteményét mutatjuk be. A pályázati kiírásnak az is még egy nagyon fontos tulajdonsága, hogy tehát kortalan. Egészen a kisiskolás kortól egészen úgymond a profi kézművesekig adhattak be pályamunkákat, és itt láthatjuk itt a beérkezett pályamunkáknál, hogy a természetben felelhető szinte mindenféle apróságból tudtak valamilyen gyönyörű szép kiállítási anyagot készíteni a pályázók. Ha csak megnézzük, hogy a füvet és a tűlevelet és a virágszirmoktól egészen a nemezig, az agyagig, a dióhéjig gyönyörű szép pályamunkák érkeztek be, úgyhogy szerintem méltó igazából az év egyik legszebb ünnepéhez, a szeretet ünnepéhez. Advent idején ez a kezdeményezés is azt szolgálja, hogy segítse a Jézus megszületésének ünnepére való méltó felkészülést, éltesse és felmutassa a magyar szakrális népművészet gazdag hagyományait, ösztönözze a gyermekek és felnőttek alkotókedvét, emelte ki köszöntőjében a Spány Antal megyés püspök. Amikor az ember a világban jár, azt látja ilyenkor, hogy mindenki mindent kínál, mindenféle portékát lehet kapni, és minél hitványabb valami, annál nagyobb a reklámja, annál nagyobb keletet próbálnak neki csinálni, hát ha lesz, aki bevásárol. Ebben a kiállító teremben
két művesek hozták el portrékájukat, nem azért, hogy ezt eladják, áruba bocsássák, hanem hogy megörvendeztessenek bennünket vele. Láttunk sokféle alkotást, sokféle anyagból, sokféle elgondolás szerint, ugyanazt megformálva, Krisztus születésének a történetét, a Betlehem meséjét, a Betlehem igazságát próbálják elmondani. Amikor az ember nézi ezeket az alkotásokat, rádöbben arra, hogy igazán az lesz a miénk, amivel dolgoztunk, amiért valamit csináltunk, amit készen kapunk, az nem érinti meg az ember szívét és a lelkét. De amiben benne van a fantáziám, benne van az időm, az erőm, a tehetségem, amire áldoztam valamit, az belőlem fog fakadni, és engem fog gazdagítani. Ezeken az alkotásokon látszik, hogy szívből jöttek, és a szívet gazdagították, és szívből kívánom, hogy mindannyiunk életét örvendeztessék, gazdagítsák. A tárlat példa arra, hogy a népművészet legfontosabb ünnepeinken közel hozza az emberekhez a természetes csodát, amely szebbé teszi ünnepeinket, mindennapjainkat. Boros Csilla és barátai vendégeskedtek a Vörösmarty Színházban. A koncerten Medvecki Ádám Kossuth Díjas karmester vezényletével az Alba Régia Szimfonikus Zenekar kísérte az Opela Gála résztvevőinek műsorát. A Farkas Ferenc hangversenybérlet sorozat keretében megrendezett Opera Gálán Székesfehérvár kórusai és az Alba Régia Szimfonikus Zenekar kíséretében Boros Csilla és barátai Kálmádi Mihály és Sellei Etelka társaságában hozta el a Vörösmarty Színházba a klasszikus muzsika szerelmeseinek, a zeneirodalom nagyjainak műveit. Ma este tényleg a székesfehérvári, aki a főszerep, hiszen Csilla, Boros Csilla mellett Sellei Etelka is színpadra lép, aki szintén Székesfehérvárról származó, és mondhatjuk, hogy most már nagyon komoly rangot szerzett operaénekes szoprán, de Csilla elhozta barátjaként Kálmádi Mihályt, aki 1988 óta a Magyar Állami Operaház tagja, és egy rendkívüli bariton énekes. Legsikeresebb szerepeiből fog énekelni Boros Csilla mellett. Természetesen elhagyhatatlan egy opera programból Medvecki Ádám, aki ennek igazi szakértője, és a Székesfehérvár közönség kedvence, úgyhogy bízom benne, hogy mindenkinek nagy öröme lesz ebben a koncertben. Boros Csilla a világ valamennyi opera színpadán otthon van, így aztán erre az estére otthonról hazajött, hiszen a székesfehérvári hölgy itt tanulta meg azokat az alapokat, amelyek ma is elkísérik. Klári néni nekem, mint ugye a zongoratanárom, a zenei anyám, aki nevelgetett egész kiskorom óta, és nem csak mint zenészt, hanem mint emberkét is. Azt gondolom, hogy ő tőle, hát szóval nem is tudom, az életem biztos más lett volna, hanem egy ilyen karakteres, ilyen csodálatos, szerető, de nagyon szigorú ember vesz kezébe. Erzsi néni pedig, aki az éneklésbe valahogy úgy belelökött engem, talán először tudatlanul, de azt hiszem, hogy utána tudván, hogy ez ebből talán lehet valami. Meg annyi siker után örültünk, amikor először láttuk, örültük, amikor másodszor, és most azzal, hogy elhozza nekünk a barátait, akik nagyon sokat jelentenek nekünk, megint csak örömet szerez a klasszikus zene szerelmeseinek. Hát igen, Kálmándi Mihálynyal kezdeném a sort, hiszen ő nekem egy állandó partnerem a színpadon Budapesten, és nem csak ott, hanem külföldön is sokszor találkoztunk, Olaszországban többször, Németországban, aztán van még más hely is. A lényeg az, hogy mindenképpen olyan embert szerettem volna hozni, akivel nagyon-nagyon jó baráti nexusunk van, tehát ez nekem fontos volt. A Telka pedig hát egy versenygyőztes, ugye hát meg kell mutatni a fiatalokat, hadd próbálgassák a szárnyaikat. Egy embert nem hagyhatunk ki, Medvecki Ádám immáron tiszteletbeli Székesfehérvár, és azt hiszem, hogy Medvecki Ádám is az önkapcsolata az olyan, ami alapvető egy művész életében. Ádámmal debütáltam az operaházban, és azóta nagyon sok mindenben követ
követi a pályámat, vagy követjük egymást, vagy nem is tudom, szóval összetalálkoztunk. Aztán ugye itt Fehérvár egy ilyen meccéspont lett az utóbbi néhány évben, ami csodálatos. Medvecki Ádám Boros Csilla mentora számára ma is igazi ünnep, ha tanítványával együtt idézheti meg az opera világának fenségét. A megszokott jó érzéssel és örömmel és megtiszteltetéssel Csillával régóta dolgozom valóban. Már még operában is nagyon sok szerepet, és Székesfehérváron is ez már a harmadik ilyen áriás, amit együtt csinálunk. Rendkívül tudatos és jó művész. Tényleg örömmel dolgozni, légköre van, nagyon igényes, megmondja, hogy hogy kéri, mind kéri, és valóban egy nagyon szép felemelő érzés. Mit hallhatunk, hiszen Kálmándi Mihályt is magával hívta a nagyszerű barettent, és itt van velünk Selejétek, aki ráadásul szintén székesfehérvári. Igen, hát ez mi Selejétekával most dolgozom. Először rendkívül, nagyon-nagyon örülök neki, mert egy jóhangú és rendkívül szimpatikus, muzikális és jóhangú művész. Kálmándi Mihályot talán még többet dolgoztam, mint a Csillával, ő is Csillának egy régi partnere, és egy szóval olyan hang minőséggel és hangszínnel is rendelkedik, és az olasz operadalomnak amihez szükséges, és az neki megvan, és ez rendkívül inspiráló az a légkör, az a kifejezése, hogy ezeket az átrejelezteteket csinálja. Az est ismét bizonyította, a fajsúlyos zenei programokban fellépő nemzetközi hírű művészek segítenek abban, hogy városunk zenei élete minden eddiginél színesebb lehessen. Két kiállítása is nyílt egy napon Soproni Kis Sándornak, a Munkácsy Mihály Általános Iskolában és az Adi Bár és Galériában tekinthettük meg az alkotó érzékeny dekoratív képeit. December 1-től láthatják a Munkácsy és diákok egykori tanáruk Soproni Kis Sándor műveit iskolájuk aulájában. Mindezt az iskola igazgatója mondja, az alkotó művésznek több itteni tehetséges tanítványa került maga is művészi pályára, és örömmel adnak helyet iskolájukban a dekoratív, látványos, finom színvilágú érzékeny képeknek. Ez most a kiállítás sorozatban a képzőművész kategória. Mi volt az előző, és mi lesz majd a következő? Ugye alapból a falak folyamatosan tele vannak alkotásokkal, többnyire gyerek alkotásokkal, alapvetően a Munkácsy Mihály Általános Iskola tanulóinak az alkotásaival, de most a Sándor kiállításával párhuzamosan a Munkácsy alkotópályázata, a városi iskoláknak az alkotópályázata is jelen van a folyosó falain. Miért tartja az iskola fontosnak, hogy állandó kiállítása legyen? Kiemelt terület a vizuális képzés nálunk, de ettől függetlenül azt gondolom, hogy minden iskolában a kulturált esztétikus környezet részeként jelen kell, hogy legyen. Illetve azt gondolom, hogy az érzelmi intelligenciának az egyik kiemelkedő eleme a vizuális kommunikáció, a vizualitás, a szépség, az érzékenyítés egyik legfontosabb területe. Megértik egyébként a diákok a képeket? Én azt gondolom, hogy a Sándor tanár úrét különösen megértik. Nagyon gazdag koloratúrájú, nagyon meleg, illetve nagyon komoly színharmóniákkal operál, és azt gondolom, hogy már maga a látvány is megfogja a gyerekeket, az összhatás. Az oroszlányi származású művész ifjúkorát Sopronban töltötte. A város azóta szerepel kedvenc témái között. Itt tanulta meg az akvarellezés és a hagyományos festészet alapjait. 19 vagy 20 képen van most itt kint, de a kiállításnak ez csak egy része, mert a folytatás pedig az Adi Bár nevű szórakozó helyen van, ami egy művész kávézó, és ott szintén egy olyan 25 képen lesz kiállítva, úgyhogy összesen annyi, ahány éves vagyok, össze lehet adni. Nagyon szép felületek vannak, és ki lehetett használni a felületeket, hogy a nagyobb képek ide kerültek, a kisebbek pedig a másik helyre, amit majd szintén látni fogunk. Miket lehet elmondani a képekről? Hány év alatt készültek, miket ábrázolnak, és milyen stílusban készültek? A stílus az elég játékos, illetve hát saját magam kútfőjéből pattant ki ez a játékos stílus, hogy rakosgatom a formákat, elveszek belőle, hozzáteszek, forgatom egy kicsit a tereket. Kisvárosban nőttem fel, és a kisvárosi formák belém ivódtak.
és nagyon szeretek játszani ezekkel a formákkal. A képek születése az olyan 2015 tavasza nagyjából, illetve ennek az egész műfajnak, amit itt látunk. Egy olyan 2,5 éves, 3 éves történet, és tulajdonképpen ez alatt az idő alatt elég szép, elég sok helyen és nagyon jó helyeken tudtam bemutatni a képeket. Sikeresek is voltak, elég sok készült ez alatt az idő alatt, közel 130 festmény, aminek egy része már ajándék, vagy akár új gazdát talált, viszont az itt láthatóak is korszakonként is vegyesek, tehát hogy mindegyik térben található 2015-ös, 16-os és 17-es alkotás is. Miket ábrázolnak? Főként kisvárosok, vagy az embernek az útkeresése, vagy a dilemmái. Tehát vannak ellentétes dolgok is a képekben, mert vannak élhető terek és kevésbé élhető terek, ez az egyik ellentét. Aztán van a kapcsolódás, vagy a nem kapcsolódásnak a kérdése, és ugye nem feltétlenül templom a templom, hanem mondjuk tegyük fel, hogy a mihez tartás. Tehát az ember életében mindig vannak dolgok, amihez tartja magát. Ez lehet erkölcsiség akár, vagy egy vallás, vagy csak a becsület, mindegy, hogy minek nevezzük. A templom általában a mihez tartást ábrázolja, a fák mindig a földet, vagy a földanyát, vagy a környezetet ábrázolják. A vonalak lendületet adnak a témának, a házak azok pedig ugye az embereknek az élőtereit, de ezek lehetnek gondolatok vagy személyek is, tehát nem feltétlenül házak vannak a házak helyén, hanem mit tudom, egy-egy embernek a közeledése vagy távolodása, vagy egy-egy élménynek a feldolgozása, hiszen elég sok boros témájú képen is van, mint például a Poncikter negyed, itt is látható, ez mondjuk soproni gyökerű. A művész munkáit Ónodi Károly ajánlotta az érdeklődők figyelmébe. Sándort körülbelül hát egy ilyen fél éve ismerem, tehát nem olyan régi az ismerettségünk, de én azt látom, hogy tehát nagyon-nagyon jó technikával dolgozik, tehát vegyes technikát használ, nagyon jók a képek, a témák, játékosság, vidámság, tisztelet a múlt iránt, tehát nekem egy ilyen döbbenet az egész, tehát az épületformák, tehát minden, tehát nagyon össze van rakva. Hát nézd meg az esti sétát például, hogyha ugye jobban megnézzük, hát zseniális. A két kiállítás december végéig látogatható a Munkácsi iskola aulájában, illetve az Adi Bár és Galériában egyaránt. Kedves nézőink, köszönöm megtisztelő figyelmüket, találkozunk jövő héten ugyanebben az időpontban, ugyanitt, viszontlátásra!